Sziasztok srácok, én Máté vagyok, és ebben a videóban itt lesz velem Nati, és slime-okat fogunk tesztelni újra. Ez a slime-ozás második részünk. Ezt itt vettük a boltba és csináltuk belőle. És elsőre nagyon rossz volt, de összeállítottuk. Most térjünk át most egy kagyló slime-ra. Legalábbis itt egy ez golyós slime. Jó, én ezt visszateszem, mert hozzánk ragad az jó lesz. Ezt készítettük, ez is mindenből van. Hívnak valakit. Az anya. Akik hívnak. Nem mi vagyunk. Ó, egy hója volt csak úgy benne. Ez is házi készítésű slime.